Ott a busz, boldog szülinapot, boldog szülinapot, boldog szülinapot, Gabrus, boldog szülinapot. Busz. Ezt kéne kitalálni, ebből a filmből, amikor elég. Csú, onnan 2-3 minden videót végül. Nem, még 10 videó. Várjál? Busz. Tapsi. Ez elfogy egyáltalán majd ez a... Nem tudom, Hagyjad. ott a busz. Oda vissza, szóljuk oda vissza. Ja, így most már halkabb? Aha. A busz. Gabrus! A kettes busz.